Sziasztok, üdvözlök mindenkit Felső Tárkányból. Jelentkezem, egy gyönyörű szép ingatlant, egy panorámás ingatlant szeretnék bemutatni. A Várhegy lakóparkban található, ahol mindjárt meg is fordítom a kamerát. Így. Még az előkészületek most fejeződnek be. 90%, inkább 95%-os készültségi fokon van az ingatlan kész. Mindjárt fogom mutatni. Szeretném megmutatni ezt a területet, ami nagyon-nagyon tökéletes, alkalmas lehet. Itt az alsó szintet beleértve, hogyha az alsó szintet megmutatom, akkor ide el tudnék képzelni egy gyönyörű medencét. És ugye a nap egy kicsit most éjszakon vagyunk, és a körbe forog szinte az egész ingatlanon. Gyönyörűen lehet itten medencézni. Két szintből áll az épület, az alsó szinten is egy hatalmas nappali, 2 szobával áll rendelkezésre, külön bejárattal. Itt az alsó szinten lehet felmenni, a felső szintre hátulról itt lehet bemenni, és a felső szintre van még egy bejárat, a főbejárat. Említettem, hogy 2023-ban készült el, akkor kapott lakhatási engedélyt, fűtése, padlófűtés és radiátor, gázkazán, B30-as téglából épült, szigetelve van, napelem is nagyon jó elhelyezhető a tetőre, nagyon jó éri a nap minden szegből. Bemegyünk az ingatlanba, kezdjük az alsó szinten, innen ezen a lépcsőn fogok felindulni. Természetesen most ez nem annyira mutat látványos képet így, hogy itt vannak a füvek, egyelőre a fű zsákolva, de ezek el fognak innen, szállításra fognak kerülni. Itt mutatom továbbá, még most van a fűkaszálása folyamatának befejezése, de én már a videót készítem, hogy látható legyen mind a panoráma, mind pedig az ingatlan. Ez egy nagy hatalmas terasz. Itt mondjuk itt van a medence, itt van egy gyönyörű fürdőzési lehetőség. Rögtön innen a teraszról lehet dolgokat szépen követni. Itt a nappali az alsó szinten, 2 szoba lehetőség, akár panziónak is alkalmas. Itt lehetne mondjuk a wellness rész. Itt még egyelőre az építkezési anyagok vannak eltárolva. Látható. Padlófűtés, radiátor, és még egy helység. Felmegyünk a felső szintre. Itt is fel lehet menni a hátsó teraszra, akár meg is mutatom. Majd innen visszajövünk. Panoráma az magáig fog beszélni, ami látható. Körpanorámás, azt lehet mondani. Mert megyünk, majd szembe is lesznek, ha déli fekvési ablakokból meg lehet majd látni a gyönyörű tájat. Hatalmas terasz. Szinte az egész Felső Tárkányt látni lehet. Hegyek, gyönyörű domborzatok. Levegő, páratartalom, minden kiváló. Itt van 2 ajtó. Egy ablak teraszon.
Itt is lehetne akár egy gyönyörű teraszt kialakítani. Különböző tárolót lépcső alatt. És itt a főbejárat. Itt kapott a padlás feljáró is helyet. Belépünk az ingatlanba. Szembe található fürdőszoba. Ma meg is kezdhetjük ott. WC, külön WC. Sarokkáros megoldás. Törőközőszállító. Hűtéssel egybe. 2 mosdókagyló. Egyik még felhelyezés előtt van. Mosógép kialakítás. Zuhanyzási lehetőség. Jó nagy fürdőszoba. Kell is. Egy kis kamra helység. Itt lesz a garázs, vagyis itt van már. Hamarosan ezt is meg fogom mutatni. A garázs, bejárat. És egy hálószoba, ami délnek néz az ablak. Megmutatom a gyönyörű panorámát is. Látható. Ez a kék fogad, mikor felébredünk. Itt a másik szoba. Különböző méretre egyforma. Itt a főzősarok, konyha, és itt a hatalmas nappali. Külső résszel szeretném majd befejezni. Hörmon garázskapu. Még úgy próbálok közelíteni, bocsánat, hogy a térdig érő fű, ami jelenleg van vágáson ebben a pillanatban, az ne tudjon takarni semmi dolgot, amit szeretnénk látni, de már mindjárt lesz vágva, és csinosabb lesz rögtön a porta. Nagyon csendes, békés utcában található, de ez hallható akár még a madarak csicsergése is. Gyönyörű ingatlanok vannak ebben az utcában. Aki nyugodt, békés helyen szeretne új ingatlant vásárolni, tiszta szívvel ajánlom. És bátran keressenek akár hétvégén is, ünnepnapokon is. Reggel 8-tól este 8-ig állok rendelkezésre, hogy be tudjam mutatni az ingatlan. Köszönöm szépen, hogy megtekintettétek. Sziasztok!